So this is the splendid instructions to the mind. We have a good, is it good? Oh, look at that, very good. We have splendid instructions to the mind, written by Raghunath Das Goswami and commented on by Bhaktivinoda Thakur. Tehát a Manasiksháról lesz szó, aminek a fordítása az, hogy ragyogó tanítások az elmének. Srila Raghunath Das Goswami írta, és Bhaktivinoda Thakur fűzött hozzá kommentárt. And we produced a new translation. És készült egy új fordítás hozzá. We've done 12 new color paintings 12 új színes festmény van benne, that have been done especially for the book, ami kifejezetten a könyvhöz készült, and you'll be seeing them in this presentation. És fogjátok látni itt a vetítésben. So they're based on the verses, but also on descriptions from other shastras and works of the acharyas. A verseken is alapszik, de más ácsáryáknak más írásai is. And we have all the explanations also in here. És benne vannak ebben a magyarázatok is. Then this is with the commentaries. Ez pedig magyarázatokkal van. So we have Bhaktivinoda's commentary. Bhaktivinoda Thakur kommentárja. Bhaktivinoda wrote songs for each of the verses. This is the first time they've been published, except in Bengali. First time they've been published in English. Bhaktivinoda Thakur dalban fűzött hozzá kommentárt, és ez most van először lefordítva angol nyelvre, de csak bengáliul jelent meg. And 120 new black and white illustrations. 120 új fekete-fehér illusztráció van benne. By 7 different artists. 7 különböző művésztől. 2 of them are Hungarian. 2 közül van. So you'll find Radhisham in some of the pictures. Radhishamot is meglátjátok néhány képen. And also in here we have Shivaram Swami has written an overview. És van benne egy áttekintés Shivaram Swamitól. Biography of Raghunath Das Goswami. A Raghunath Das Goswami életrajza. And a commentary on most of the verses. És kommentár a legtöbb vershez. We also have commentary in here by Sachinandan Swami, Jayadvaita Swami, Bhaktivedanta Swami, and me. És ezek a bakták is én is fűztök hozzá kommentárt. So why is this book important? Miért fontos ez a könyv? First of all, because it's what's called a padati. Először is azért, mert úgy hívják, hogy ez egy padati. Bhaktivinoda explains in Jayavadharma that this book takes you step by step to achieve spontaneous love for Krishna in Vrindavan. Bhaktivinoda Thakur a Jayavadharmában magyarázza, hogy ez a könyv lépésről lépésre eljuttat a spontán odaadó szolgálatig. And he also says something very surprising. És mond egy nagyon meglepő dolgot is. He says Rupa Goswami tells us what to do, but only here do we learn how to do it. Azt mondja, hogy Rupa Goswami megmondja, hogy mit kell tennünk, de csak itt terül ki az, hogy ezt hogyan kell tennünk. This book goes very deep. Ez a könyv nagyon mélyre megy. It will take out anything that's false. Kivesz mindent, ami hamis. And really brings you to an inner state of full Krishna consciousness. És a teljes Krishna tudat mély állapotába juttat. In doing that, it's a little intense. És ahhoz, hogy ezt elérje, elég intenzív. It's very sweet, but it's also intense. Nagyon édes is, de erőteljes is. So if you don't want to do heart surgery, you probably shouldn't come to this class. Hogyha nem akartok szívműtétet, akkor lehet, hogy jobb, ha nem jöttök erre a leckére. And I've warned you. És figyelmeztettelek. If you stay, it's not my fault. Ha maradtok, nem az én hibám. Okay, the book is also very important for another reason. A könyv egy másik okból is nagyon fontos. It establishes that Srila Bhaktisiddhanta and Srila Prabhupada are teaching the bona fide system of attaining Krishna in Vrindavan. Megalapozza azt, hogy Bhaktisiddhanta Saraswati és Srila Prabhupada a hiteles útját tanítják annak, hogy elérhessük Krishnát Vrindavanban. And we've written a chapter on this topic in the book. Erről a témáról van egy fejezet a könyvben. And I'll be discussing that with verse 3. És erről majd a 3. verssel kapcsolatban lesz szó. So because this book is a padati, each verse is a step on the path. Mivel ez a mű, ez egy padati, mindegyik vers egy lépés az úton. But you can still divide it into 3 sections. De még mindig 3 részre lehet osztani. The first 3 steps are about qualification and orientation. Az első 3 vers az a képesítésről és az irány eltalálásáról szól. The next 4 steps are about elimination of obstacles. A következő 4 lépés az akadályok elhárításáról szól. The next 4 steps are imperfection. A következő 4 lépés az a tökéletesség szintjén van. And the last verse is a benediction. Az utolsó vers pedig egy áldás. Now, one of the many wonderful things about Manasiksha
Az egyik csodálatos dolog a manasiksággal kapcsolatban az, is although it's about attaining spontaneous love for Krishna in Vrindavan, hogy bár a spontán Krishna iránti szeretet eléréséről szól Vrindavanban, everything also can apply to the beginner. minden alkalmazható egy kezdő baktára is. Even somebody 1 week in Krishna consciousness can still use everything in this book. Lehet, hogy valaki csak egy hete csatlakozott a Krishna tudathoz, de még mindig mindent tud használni ebben a könyvben. And there is no intimate leelas in it. Nincsenek benne bensőséges kettelések. So I have taught this book with a different presentation to a general audience. Tanítottam ezt a könyvet egy másik képsorral, egy általános közönségnek. So that's very amazing. Ami elég lenyűgöző. So today we're going to do the first 4 verses. Ma az első 4 versről fogunk beszélni. So we'll do through the verses about our initial qualification and then the first obstacle. Tehát az alapvető képesítésről lesz szó, és az első akadályról. So this is a deep book. We're not going to be able to get into it in great depth. Ez egy mély könyv, és nem tudunk nagyon mélyre menni most. Especially with translation. Főleg fordítással. So if you think we're not going deep enough, you are correct. Úgyhogy ha azt gondoljátok, hogy nem megyünk elég mélyre, akkor igazatok van. We just in Slovenia, we just spent about 30 hours studying this book. Szlovéniában most körülbelül 30 órán keresztül tanultuk ezt a könyvet. And even then they said we should have done more. És még így is azt mondták, hogy jobb lett volna, ha tovább tart. So we have a benediction that if we sing these verses with a sweet voice, trying to understand their meaning, then we will attain the jewel of service to Radha Krishna in Vrindavan. Az az áldás, hogyha az édes hangon énekeljük ezeket a verseket, akkor el fogjuk érni Vrindavanban a kincset. So I'd like it if we could sing it together. Vagy együtt fogjuk énekelni. This is the tune of Jagannathastakam. És ez a Jagannath Ashtakamnak a dallama. But say the last line just like the first 3. De az utolsó sort azt ugyanúgy kell mondani, mint az első 3. Guru Gose Gostala Yishu Sujane Busuragane Swamantre Shinam Nivrajana Vayuva Dvandva Sharane Sada Dhammam Hitva Kuratima Purvam Atitaram Aye Swankar Vratascha Tubira Biyache Tritapada. Ó, kedves testvér, ó elme, feladva minden büszkeséget, kérlek, fejlesz ki páratlan és erős ragaszkodást Sri Guru iránt, Sri Vrindavan iránt, amely a tehenek lakhelye, Vrindavan bakta lakói iránt, minden bakta iránt ezen a bolygón, a bensőséges mantra iránt, amit Sri Guru adott, Sri Radha Krishna szenneve iránt, és Vraja ifjú isteni párjának való meghódolás folyamata iránt. A lábaidat megragadva, édes szavakkal kérlellek. So in this very first verse, Raghunath Das Goswami is saying, don't just be ritualistic. Ebben az első versben Raghunath Das Goswami azt mondja, hogy ne legyél csak a rituálék követője. You'll notice the word rati. Itt szerepel a rati szó. So rati means great attachment, great love. Rati azt jelenti, hogy erős ragaszkodás, erős szeretet. So he's telling us for whom and what we should have great love. És azt mondja, hogy ki iránt és mi iránt kell, hogy szeretetünk legyen, nagy szeretetünk. First of all, our gurus. Először is a gurujaink iránt. Diksha gurus, Shiksha gurus. And to see them not only as a saint, but as our friend. És ne csak, hogy szentként lássuk őket, hanem a barátunkként. Just like Srila Prabhupada used to sign his letters. How did he sign his letters? Hogy írta alá Srila Prabhupada leveleit? Your ever well wisher. Örök jó akarót. Of course, the guru is not like a casual buddy friend. Persze a guru nem egy haver, egy ilyen szokványos barát. But someone who genuinely cares about us. Hanem valaki, aki őszintén törődik velünk. Not just some official relationship. Ez nem egy hivatalos kapcsolat. Nem csak egy hivatalos kapcsolat. Then this is a very interesting point. Ez egy nagyon érdekes dolog. You can see these are the black and white pictures from the book. Ez itt a fekete-fehér kép a könyvből. One should have attachment for the process of surrender. Hogy ragaszkodjunk a meghódolás folyamata iránt.
Sometimes we complain about surrender. Néha panaszkodunk a meghódolással kapcsolatban. I gotta surrender. Meg kell hódolni. Krishna is purifying me. Krishna megtisztít. So actually to love the process of surrender. De hogy szeressük a meghódolás folyamatát. Also, Raghunath Das Goswami mentions that we should have one pointed and exclusive attachment to the lotus feet of Radha and Krishna as dear as life. És Raghunath Das Goswami azt is mondja, hogy egyhegyű ragaszkodásunk legyen Rádához és Krishnához, és olyan kedvesek legyenek a számunkra, mint az életünk. So just make a note of that point. Ezt jegyezzétek meg. We should have love for the holy places. Szeressük a szent helyeket. Many times people go to the holy places just thinking, I'm going to get blessings. Sokan elmennek szent helyekre, és azt gondolják, hogy na most akkor áldásokat fogok kapni. And then they just throw their trash everywhere. És szétdobálják a szemetet mindenfelé. This also means love for a holy place like this. Ez azt is jelenti, hogy szeretet egy olyan szent hely felé, mint amilyen ez. Love for the holy places that we create in our home. Szeretet azok felé, a szent helyek felé, amiket az otthonunkban teremtünk. Now, this doesn't happen in Hungary. Ez Magyarországon nem történik. At all. Egyáltalán. But in other parts of the world. De a világ más részein. I will visit someone's home. Hogy meglátogatok valakit az otthonában. And the altar is dirty. És az oltár piszkos. And there's little pieces of dead flowers. És elszáradt virágok vannak rajta. They may dress the deity nicely. Lehet, hogy szépen öltöztetik a murtit. But the place they don't love. De a helyet nem tisztítják. I even went to one ISKCON temple. More than is volt, hogy elmentem egy ISKCON templomba. Deities are beautiful. A murtik gyönyörűek. Temple is dirty. A templom koszos. And they're just throwing anything everywhere. És mindenfelé szétdobálnak. They take some seat out of a car and they put it in the entrance. Kivesznek a kocsiból egy ülést és oda teszik a bejárathoz. So love for the holy places. Egy szeretet a szent helyek iránt. Actual affection. Igazi ragaszkodás. And love for the devotees. És szeretet a bakták iránt. Not just respect. Nem csak tisztelet. Now, Raghunath Das Goswami names three kinds of devotees. Raghunath Das Goswami háromféle baktát nevez meg. And then Bhaktivinoda analyzes them as Uttama, Madhyama and Kanishta. És Bhaktivinoda Thakur elemzi őket, mint Uttama, Madhyama és Kanishta. But this is a very different understanding than we find in other places. Ez egy nagyon másféle megértés ahhoz képest, amit máshol találunk. And you cannot say that the descriptions of Madhyama, Kanishta and Uttama are equivalent in all of the different descriptions. Nem mondhatjuk azt, hogy a Kanishta, Madhyama, Uttama leírása egyforma minden leírásban. So in the 11th canto, we're looking at these distinctions according to relationship. A 11. énekben ezekről a helyzetekről a kapcsolat szempontjából van szó. The beginner thinks God is only in their temple. A kezdő azt gondolja, hogy Isten csak a templomban van. The intermediate knows how to relate with four types of people. A középszintű bakta tudja, hogy hogyan kell viszonyulni a négyféle személyhez. The highest sees everyone equally. A legmagasabb rendű mindenkit egyenlőnek lát. In the Bhakti Rasamrita Sindhu, Rupa Goswami talks about beginner, intermediate, advanced in terms of faith in the Shastra. A Bhakti Rasamrita Sindhuban pedig a sásztrában való hit szempontjából van szó arról, hogy valaki kezdő, középszintű vagy fejlett. In the Upadeshamrita, Rupa Goswami talks about beginner, intermediate, advanced in terms of commitment to the process. Az Upadeshamritában Rupa Goswami a kezdőről, a középszintűről és a haladóról azt szerint beszél, hogy milyen elkötelezettek a folyamat iránt. So the beginner in faith may not be the beginner in commitment. Lehet, hogy valakinek a hite a kezdőszintű, de az elkötelezettsége nem kezdőszintű. The beginner in commitment may not be the beginner in relationship. Lehet, hogy valakinek az elkötelezettsége kezdőszintű, de a kapcsolat szempontjából nem az. Just like a teenager, they may be physically mature, but not socially mature. Lehet például egy 10 éves, aki fizikailag érett, de társadalmilag nem az. So this way of understanding the beginner, intermediate, and advanced is through one's conception of ultimate truth. Itt, amikor a kezdőről, a középszintűről és a fejlett baktáról van szó, akkor ez azt szerint van, hogy kinek mi az elképzelése a végső igazságról.
So here the Uttama Bhaktas are those who live in Vrindavan in their mind. Itt az uttama bakták azok, akik az elméjükben Vrindavanban élnek. Maybe also physically. Lehet, hogy fizikailag is. So their ultimate understanding of truth is Vrindavan. A végső megértésük az igazságról, az Vrindavan. This point also answers a question some of us may have had. Itt választ kapunk arra a kérdésre, ami esetleg valakikben felmerülhetett. How many of you have been to Vrindavan in India? Hányan voltatok Vrindavanban, Indiában? So we are told to respect those who live in Vrindavan. Azt mondják nekünk, hogy tiszteljük azokat, akik Vrindavanban élnek. Did you have some difficulty with this? Volt esetleg ezzel nehézségetek? Especially if you stay there for a long time. Főleg, hogyha az ember hosszabb ideig ott marad. And especially if you actually stay in the village. És főleg, hogyha a falvakban vagyunk. I mean, I was living in Govardhan town for 3 months. Én Govardhan városban laktam 3 hónapig. So Bhaktivinoda says the residence of Vrindavan means one who lives there in meditation. Bhaktivinoda azt mondja, hogy a Vrindavan lakója az azt jelenti, aki ott él a meditációjában. Physical is secondary. Hogy fizikailag ott él, az másodlagos. Just like Bhaktisiddhanta Saraswati said, that many people who appear to be living in Radhakund are actually living in Narakakund or in hell. Ahogy Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur is mondta, hogy vannak olyanok, akik látszólag Radhakund partján élnek, de valójában a Narakakund partján élnek, vagyis a pokolban. So we should have great love for those who live mentally in Vrindavan. Tehát legyen nagy szeretetünk azok iránt, akik az elméjében Vrindavanban élnek. Then the Madhyama devotees are described as follows. A Madhyama baktákról pedig így ír. People who are fully committed to God, akik teljesen átadják magukat Istennek, vagy elkötelezik magukat Istennek. But they don't live in Vrindavan in meditation. De a meditációjukban nem élnek Vrindavanban. And they can be in any tradition. És ők tartozhatnak bármelyik hagyományhoz. Not just respect, but love. Ne csak tiszteljük őket, hanem szeressük. Then the beginning devotees, és aztán a kezdő bakták, are the brahmanas who teach varnashram. Azok a brahmanák, akik a varnashramát tanítják. So varnashram means the rules of proper behavior in the world. Varnashram azt jelenti, hogy ebben a világban megfelelően viselkedni, annak a szabályai. So it is related to God. Van kapcsolata Istennel, but it is at a lower level. Egy alacsonyabb szinten. So most of the religious teachers in the world are like this. A legtöbb vallási tanító a világon ilyen. Be a good person. Legyél jó ember. Dedicate your occupation to God. A munkádat végezz Istennek. Dedicate the stages in your life to God. Az életed különböző fázisait szenteld Istennek. But they're not really trying to love God. De nem próbálják igazából szeretni Istent. And they're certainly not trying to attain Vrindavan. És bizonyosan nem próbálják elérni Vrindavan. But one should have great love for them also. De irántuk is legyen nagy szeretetünk. Then one should have great love for the mantras one gets from Guru. Aztán az emberek legyen nagy szeretete a mantra iránt, amit a gurutól kap. So again, not to just be official. Megint, hogy ne csak hivatalos legyen. Not just like, okay, now I'm done. Elmotyogtam, vége van. But with great love. Hanem nagy szeretettel. And great love for the name. És nagy szeretetünk legyen a név iránt. Especially the primary names of God. Főleg Isten elsődleges neve iránt. Again, not as a ritual. Megint nem úgy, mint egy rituálé. Oh, I've made a vow, now I have to chant my japa. Hát tettem egy fogadalmat, most le kell japáznom a köreim. Or, well, we're just waiting for things to start, so we'll have a kirtan just to fill the time. Vártunk, hogy elkezdődjön a program, úgyhogy hát, hogy kitöltsük az időt, akkor kirtanoztunk. So the first time I came to Hungary for Janmashtami, mikor először jöttem Magyarországra Janmashtami-ra, at New Vrajdanban, so I noticed that the schedule was just kirtan. És szeretem, hogy a programban csak kirtan van. One class. Egy lecke. So I went to Shiva Ramaswamy, I said there's no entertainment. És akkor oda mentem Shiva Ramaswamyhoz, és mondtam, hogy itt nincs semmi szórakoztató. I said, so I have a multimedia show of Krishna's birth, can I show that? Mondtam, hogy van egy ilyen vetítést tudnék csinálni Krishna születéséről, hogy ezt esetleg megmutathatnám? He says, yes, but only 1 hour. És mondtam, hogy jó, de csak 1 óráig tart. He says, you have to start at 10 and you have to end exactly 11 o'clock.
10-kor elkezdheted, de pont 11-kor be kell fejezned. I thought there must be some program 11 o'clock. Gondoltam, hogy biztos lesz valami program pont 11-kor. So I was very careful. I ended exactly 11 o'clock. Nagyon figyeltem, hogy pont 11-kor a végére érjek. And then there was kirtan. És akkor jött a kirtan. So the next day, Vyasa Puja, I asked him, I said, Maharaj, why did I have to end at 11? There was nothing at 11. Mondtam Maharajnak, hogy a Vyasa Pujának hogy Maharaj, miért kellett 11-kor megállnom? Semmi nem történt 11-kor. It was only kirtan. Csak kirtan volt. He said, that is the main thing. Ez a fő dolog. So, love for the holy name. Szeretet a szent név iránt. I mean, I see this everywhere. Ezt mindenhol elmondom. Oh, they're just having kirtan. I come later. Csak kirtanoznak, majd megyek később. Or just, let me get my rounds done. Vagy hadd fejezem be a köreim. Now I can do what I really want to do. Most már igazából csinálhatom azt, amit csinálni akarok. But real love for the holy name. Inkább szeressük a szent nevet. So this is our oil painting for this verse. Ez a olajfestmény ehhez a vershez. This is Nandagram, ez Nandagram, as described by Kavi Karnapur in Nanda Vrindavan Champu. Ahogy ezt Kavi Karnapur leírja az Nanda Vrindavan Champuban. So here you see the holy Dham, and then there's Krishna and all the devotees and cows. A Szent Dham és Krishna és a bakták és a tehenek. Here's a close-up of the painting. Van egy közeli kép a festményben. So many people think this is all you need for spiritual life. Sokan azt gondolják, hogy csak ennyi kell a lelki élethez. You don't need any more steps. Több lépésre nincs szükség. You only need love. Csak szeretetre van szükség. And many Hindus think like this. Sok hindu gondolkodik így. Oh yes, I am loving Krishna. Én szeretem Krisnát. We find this from the Christians also. Látjuk ezt a keresztényeknél is. I love Jesus. Szeretem Jézus. And they think that's it, then they're finished. És azt gondolják, hogy ennyi, kész. So, two more things in verse 1. Az első versben van még két dolog. One has to make an effort. Az egyik, hogy erőfeszítést kell tenni. Therefore, Prabhupada said devotional service. Ezért mondta Prabhupád, hogy odaadó szolgálat. One has to have devotion and also service. Kell, hogy legyen odaadás, és kell, hogy legyen szolgálat. Bhaktivinoda Thakur says, don't depend on luck. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ne bízz a szerencsére. He says, don't think, oh, if I'm fortunate, I will attain prema, and if I'm not, I won't. Ne gondolkodj úgy, hogy hát, ha szerencsés leszek, akkor el fogom érni a prémát, és hogyha nem leszek szerencsés, akkor nem fogom. It will all be luck. Csak a szerencsén függ. No, you have to follow the process. Nem, követned kell a folyamatot. Well, maybe that's all we have to do. Lehet, hogy csak ennyit kell tennünk. We have love and we follow the process. Van szeretetünk, és követjük a folyamatot. What do you think? What do you think? Mit gondoltok? Is there more? Van ennél több? Well, there must be, because it's only 8 o'clock. Mert még csak 8 óra van. So Raghunath Das Goswami says, Sara Damvan Hitva. You have to always give up pride. Raghunath Das Goswami azt mondja, hogy mindig fel kell adni a büszkeséget. You say, urmila, always give up pride in verse 1, then I'm finished. Már az első versben fel kell adni mindig a büszkeséget, hát akkor végem. So this cannot mean with step 1 completely. Az első lépésnél ez nem jelentheti azt, hogy teljesen. Because we'll not completely give up pride until verse 8. Mert nem fogjuk teljesen feladni a büszkeséget a 8. versig. We will do verse 8 tomorrow or Thursday. Then you will completely give up your pride. A 8. vers majd holnap és csütörtökön lesz, akkor teljesen fel fogjátok adni a büszkeségeteket. So this means completely as far as we are able at this time. Ez azt jelenti, hogy teljesen, amennyire csak tudjuk jelenleg. As far as our capacity and understanding allows at this stage. Amennyire a kapacitásunk és a megértésünk engedi a mostani szintünkön. So we will find this as a running theme in Manasiksha, that one must give up pride. Látni fogjuk, hogy ez egy folyamatos téma a Manasiksában, hogy fel kell adni a büszkeséget. So why is this so important? Miért olyan fontos ez? We cannot have real love if there's pride. Nem lehet igazi szeretetünk, hogyha büszkék vagyunk. Because then we have a feeling of entitlement. Mert akkor van egy olyan érzetünk, hogy jogunk van valamihez, megérdemlünk We valamit. think I deserve. Azt gondolom, hogy én ezt megérdemlem.
So I often give this example. Gyakran mondom ezt a példát. So let's say you have 1,000 florins and you go to the store. Tegyük fel, hogy van 1000 forintod, és elmész a boltba, and you buy something, és veszel valamit, and you find out it's only worth 50 florins. És aztán kiderül, hogy az, amit vettél, az csak 50 forintot ér. How do you feel? Hogy érzed magad? So you have 1,000 florins, you go to the store and you buy something and it's worth 1,000 florins. How do you feel? Van, amikor elmész vásárolni, és 1000 forintot fizetsz valamiért, és az 1000 forintot is ér, akkor milyen érzés? Okay. You have 1,000 florins, you buy something, you find out it's worth 10,000 florins. Veszel valamit 1000 forintért, és aztán megtudod, hogy az 10,000 forintot ér. Our feeling of happiness is in direct, inverse proportion to our feeling of deservedness. Az, hogy mennyire érezzük magunkat boldognak, az közvetlenül fordítottan arányos azzal, hogy mennyire érezzük azt valamivel kapcsolatban, hogy megérdemeljük. The more we think we deserve, the less joy we get. Minél inkább azt gondoljuk valamiről, hogy ezt megérdemeljük, annál kisebb örömet okoz. And we don't appreciate other people. És nem értékelünk másokat. If the man comes home and his wife has made a 40-course meal and she's cleaned the whole house and she's wearing her most beautiful sari, if he thinks, I'm the husband, she has to do this, then he can't appreciate. Hogyha a feleség várja haza a férjet, főzött egy 40 fogásos lakomát, felveszi a legszebb ruháját, gyönyörűen minden ki van takarítva, és hogyha a férj hazajön, és csak azt gondolja, hogy hát persze, ennek így is kell lennie, hiszen a feleségem, akkor nem tudja értékelni. So, I have a suggestion for everyone. Van egy javaslatom mindenki számára. As your homework, home fun assignment. Mint a házi feladat, házi kettelés. Make a list of the things you think you are entitled to. Készítsetek egy listát dolgokról, amikről azt gondoljátok, hogy ehhez jogotok van, ezt megérdemlitek. One devotee, when I was teaching this in Germany, emailed me his list. Mikor ezt Németországban tanítottam, egy bakta elküldte számomra a listáját. Good prasadam, Jó prasádam, a clean lota in the bathroom, egy tiszta lota a fürdőszobában, good association, jó társulás, to be respected. hogy tiszteletet It kapok. was a long list. Hosszú lista volt. Good leaders, Jó vezetők, for people to understand me. hogy az emberek megértenek. And I'm reading this list and thinking, ooh, Olvasom a listát, I have so many things I think I am entitled to. és akkor hát ő azt gondolod, hogy annyi minden van, amihez jogom van. We cannot hear instruction if we are proud. És ahhoz, hogy meg tudjunk hallani tanítást, ahhoz is fel kell adnunk a büszkeséget. Because then we think we already know. Mert különben azt gondoljuk, hogy mi már tudjuk. Then nobody can help us. És akkor senki sem tud nekünk segíteni. Okay? So does anyone remember all the people and places, etc. we are supposed to love from verse 1? Emlékeztek az első versből, hogy ki mindenkit és mi mindent kell szeretnünk az első versben? Guru. Okay. Mantra, yes. Holy places, yes. Process of surrender. Process of surrender. Devotees. Residents of Vrindavan. Radha Krishna as dear as life. Process of surrender. And then also give up pride. És fel kell adni a büszkeséget. And make an effort. És erőfeszítést kell tenni. Okay, you ready for step 2? Jöhet a második lépés? Nadharmam shruti gana niruktam kilakuru. Look at the translation. Hey Radha Krishna prajura paricharya ihatanu Shakti sunam nandishvara pati sutatve guruvaram Mukunda Preshtatve Smara Paramajashram Nanunanaha. Ne végezz semmilyen jámor tettet, amit a védák előírnak, és a védákat kiegészítő irodalom előír, és ne végezz tiltott tettet se, amit azok megtiltanak. Maradj itt Prajában, és kérlek végezz bőségesen szolgálatot Sisi Ráda Krisnának. Ó elme, szüntelenül emlékezz Szacsi fiára, Nanda Maharaj fiaként, és Sí Gurura, mint aki az Úr Mukunda legkedvesebb szolgája.
Srila Prabhupada quotes this verse quite a lot. Srila Prabhupada gyakran idézi ezt a verset. You notice it's saying, give up dharma and adharma. Látjátok, hogy azt mondja, hogy add fel a dharmát és az adharmát. And Bhaktivinoda asks the question, what else is there? És Bhaktivinoda felteszi a kérdést, hogy mi más van. So there's two different ways of answering this question. Erre kétféleképpen lehet válaszolni. One is that Krishna says in Bhagavad Gita 4:17 that there's three kinds of action. Bhagavad Gita 4.17-es versben Krishna azt mondja, hogy háromféle cselekvés van. Karma, vikarma, and akarma. So karma is like dharma, vikarma is like adharma, and akarma is bhakti. A karma az olyan, mint a dharma, a vikarma az olyan, mint az adharma, és az akarma az pedig a bhakti. So what does this mean? Mit jelent ez? We need to give up the identity that I am a good or bad person in this world. Fel kell adnunk azt az önazonosítást, hogy én egy jó ember, vagy én egy rossz ember vagyok ebben a világban. That cannot be our motivation for action. Ez nem lehet a motivációnk a cselekvéseink során. So dharma means I am a very good person. Dharma azt jelenti, hogy én azt gondolom magamról, hogy én egy nagyon jó ember vagyok. I serve my husband because I am a good wife. Szolgálom a férjem, mert én egy jó feleség vagyok. I chant my rounds because I am a good disciple. Lecsapázom a köreimet, mert én egy jó tanítvány vagyok. I have an honest livelihood because I am a good person. Becsületes a megélhetésem, mert én egy jó ember vagyok. Who is that about? Ez kiről szól? Rólam. Or sometimes people think I'm a bad person. Vagy van, aki azt gondolja meg el, hogy én egy rossz ember vagyok. I don't have to follow all the rules. Én nekem nem kell követnem a szabályokat. Like those people have to do. Mint azoknak ott. And I can get away with it. És megúszom, hogyha így teszem. What people in the Shastra were blocked in their bhakti because they thought they were very good persons. Mondjatok személyeket a sástrából, akik amiatt voltak akadályozva az előrehaladásukban, hogy jó emberek voltak, ahhoz ragaszkodtak. The Yajnik Brahmanas. Durvasa Muni. Yudhishthira Maharaj. Indra. Oh, my, yes. The gopis who stayed at home. Arjuna in the beginning of Bhagavad Gita. Arjuna a Bhagavad Gita elején. I can't fight with my guru. Nem harcolhatok a gurummal. I'm a good person. Én egy jó ember vagyok. Both dharma and adharma entangle us in the law of karma. A dharma és az adharma egyaránt megköt bennünket a karma törvényei által. There's another way to understand giving up dharma and adharma. Van egy másik módja is, hogy megérthetjük a dharma és az adharma feladását. This is explained in Bhagavad Gita 6:3. Ezt a Bhagavad Gita 6.3-as vers magyarázza. That the beginner has to follow the rules of dharma, but the advanced devotee does not. Hogy a kezdő baktának követnie kell a dharma törvényeit, de a fejlett baktának nem. This is also explained in Bhagavad Gita 3:18. Ezt a Bhagavad Gita 3.18-as vers is magyarázza. That a self-realized person has no duty to do in the world. Egy önmegvalósított lélek számára nincs kötelesség ebben a világban. But also no reason to stop doing duties in the world. De annak sincs oka, hogy feladja a kötelességeinek a végzését. So how do we live? Akkor hogyan éljünk? I call this the secret agent principle. Ezt a titkos ügynök elvnek nevezem. So just like if you are a secret agent, you do not go into the other country and say, "Hi, I'm a spy." Hogyha valaki titkos ügynök, akkor nem csinálja ezt, hogy bemegy a másik országba, és azt mondja, hogy sziasztok, én egy kém vagyok. Okay? You have a cover. Befedi az ember magát, hogy elrejti, hogy... So you might say, "Oh, I'm a teacher of Hungarian. Én magyar tanár vagyok. I'm a car salesman." Én egy autóárus vagyok. But you're really a spy. De igazából ügynök vagy. So we should all work for Krishna's company. Mindannyian Krishna cégének kell, hogy dolgozzunk. What is the product? What does Krishna's company sell? Mit árusít Krishna cége? Prema. Prémát. That's a nice product. Ez egy jó termék. You think? Szerintetek? Then every other person that you interact with, És mindenki más, akivel kapcsolatba kerültek. they may be a co-worker in the company or a supervisor in the company, Lehet egy munkatárs, lehet egy felügyelő, a
a supplier of love of God, valaki, aki ellátja a céget az Isten szeretettel. a customer, Lehet valaki egy vásárló. maybe they're a potential customer, Vannak a potenciális vásárlók. maybe right now they shop in the illusion store, Lehet, hogy jelenleg az illúzió cégtől vásárolnak. and that is our only relationship. És csak ez a kapcsolatunk. So we are not really a son, a daughter, a husband, a wife, a mother, a father, Nem vagyunk fiú, szülő, férj, feleség, anya, apa, a teacher, a banker, a farmer. tanár, bankár, földművelő. That is just our cover. How do you say? We don't have a word for this. That is, it's just our role in a drama. Ez csak a szerepünk egy színdarabban. It's not our real identity. Nem ez a valódi azonosságunk. So we should do that very expertly. Ezt fontos, hogy nagyon kiválóan végezzük, But that's not our identity. de nem ez az önazonosságunk. Our identity is I work for Krishna's company. Az önazonosságunk az, hogy Krishna cégének dolgozunk. Don't try to be a very good husband. Ne próbálj egy nagyon jó férj lenni. Be a good employee in Krishna's company. Legyél egy jó alkalmazott Krishna cégében. Then of course you will be a good husband. És akkor természetesen jó férj But leszel. that's not your identity. De nem ez az önazonosságod. It's a subtle difference, Egy kicsi különbség van, but it completely changes your life. de teljesen megváltoztatja az életed. So instead, one should do here you see, of course, Radha Shyam. Here one should do everything for Krishna. És persze itt Radha Shyamot látjátok, az embernek mindent Krishnáért kell tennie. And you may have noticed that Lord Chaitanya was not mentioned in verse 1. Lehet, hogy észrevettétek, hogy az Úr Chaitanyát nem említette az első vers, And we were told to have one pointed attachment to Radha Krishna. és arról van szó, hogy egyhegyű ragaszkodásunk legyen Radha Krishna iránt. So what about Lord Chaitanya? És akkor mi van az Úr Chaitanyával? Raghunath Das Goswami says you should see the son of Sachi as the same as the son of Nanda Maharaj. Raghunath Das Goswami azt mondja, hogy láss, hogy az Úr Chaitanya, Sachi mama fia, az nem különbözik Nanda Maharaj fiától. I don't know why he used Lord Chaitanya's mother and Krishna's father. Nem tudom, hogy miért az Úr Chaitanya édesanyját említi, és Krishnának pedig az édesapját. Of course, this also applies to all of the incarnations. És persze ez minden inkarnációra érvényes. Just like in the 8th chapter of Bhagavad Gita, Srila Prabhupada says that one can fix one's mind on any form of the Lord. A Bhagavad Gita 8. fejezetében azt mondja, hogy az elmédet Krishna bármelyik formájára rögzítheted. Then in his purport to 1865, Prabhupada said, only fix your mind on Krishna and do not divert your attention to any other form. És a 1865-ös vers magyarázatában azt mondja Srila Prabhupada, hogy csak Krishnára fókuszáld az elméd, és ne hagyd, hogy bármilyen más forma is eltérítse. How do you follow both instructions? Hogy követed mindkét utasítást? How do you not divert your attention to any other form? Hogy nem térül el a figyelmed valamelyik másik forma felé? Then we couldn't celebrate the appearance days of Ramchandra and Nrsingadev. Akkor nem tudnánk ünnepelni az Úr Rámachandrát vagy Nrsimhadévet. But we see them as Krishna. De úgy látjuk őket, hogy ők Krishna. Here's my Krishna. Itt van az én Krishnám. Right now he's a little angry. Most egy kicsit dühös. But there's my Krishna. De ő az én Krishnám. So in this verse, Raghunath Das Goswami talks about Krishna as the son of Nanda Maharaj. Ebben a versben Raghunath Das Goswami úgy beszél Krishnáról, mint aki Nanda Maharaj fia. But he also talks about Radha and Krishna. De Radha és Krishnáról is beszél. So we were thinking, what pastime could we illustrate that has Radha, Krishna, and Nanda Maharaj? Azon tűnöttünk, hogy milyen ketteléssel tudnánk szemléltetni, amikor van Radha és Krishna is, és Nanda Maharaj is. So this is our painting for verse 2. Ez a festményünk a második vershez. This is a pastime from the Brahma Vaivarta Purana. Ez egy kettelés a Brahma Vaivarta Puránából. It's also mentioned in the Garuda Purana. It's also mentioned by Prabodhananda Saraswati. A Garuda Purána is említi, és Prabodhananda Saraswati is. And we explain that in the book. És ezt a könyvben elmagyarázzuk. This is in Bandiravan, Bandiravanban van. when Lord Brahma comes and marries Radha and Krishna. Amikor jön az Úr Brahma, és összeadja Rádát és Krishnát. Then also in this verse he tells us how to see Guru. Ebben a versben arról is szó van, hogy lássuk a Gurut. This is such an important point. Ez egy nagyon fontos tanítás. And Srila Prabhupada quotes this verse many times in his purport. És Srila Prabhupada sokszor idézi ezt a verset a magyarázataiban. One should see Guru as Mukunda Preshta, very dear to the Lord.
Úgy lássuk a gurut, mint aki Mukunda Présra, nagyon kedves az Úrnak. Just like we chant, Kintu Prabhurya Priya Evatasya. We worship the Guru as God because he's very dear to the Lord. Azért imádjuk a gurut, mert nagyon kedves Istennek. We don't have two separate, here we have separate love for Krishna and separate love for Guru. Nem úgy történik, hogy külön van szeretetünk Krishna iránt, és van szeretetünk a Guru iránt. This way our love for Krishna is one-pointed. Így a Krishna iránti szeretetünk az egyhegyű. If we love Krishna, we love everyone that Krishna loves. Ha szeretjük Krishnát, akkor szeretünk mindenkit, akit Krishna szeret. And we love everyone who loves Krishna. És szeretünk mindenkit, aki szereti Krishnát. This way we are one-pointed. Így egyhegyűek vagyunk. And yet we are expansive. És mégis így kiterjed a szeretet. Okay? So that was verse 2. Ez volt a második vers. Give up dharma and adharma. Add fel a dharmát és az adharmát. Be Krishna's secret agent. Legyen Krishna titkos ügynöke. See Lord Chaitanya as Krishna. Lásd az Úr Chaitanyát úgy, mint Krishna. And the Guru as Krishna's friend. És a Gurut, mint Krishna barátja. Yadi Cheravasam Vraja Bhuvi Saragam Pratijanur Yuvadvangam Tajchet Parichari Tumarada Bilase Swarupam Sri Rupam Saganami Hatasya Grajamapi Sputam Prenanityam Smaranamatatvam Shinumana. Hallgass ide, ó elme! Ha arra vágysz, hogy minden életedben Vraja földjén élj, szerető ragaszkodással, és hogy szolgáld az ifjú pár, Sisirádet és Krishnát közelről, akkor tisztán emlékezz, és ajánl hódolatodat Swarupának, Sirupának, és az ő társainak Vrindávanban, és Sirupa bátyjának, Sanatanának. You notice we have this word Pratijanur. Itt van ez a szó, hogy Pratijanur. That means birth after birth. Ami azt jelenti, hogy születésről születésre. And we have this word Saragam with attachment. És van ez a szó, hogy Sarágam, ami azt jelenti, hogy ragaszkodással. We're going to look first at Pratijanur. Először megnézzük ezt a Pratijanur. So Bhaktivinoda Thakur says, usually it takes many lifetimes to attain Vraja, but with mercy it is possible for it to happen very quickly. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy általában több életig tart, hogy valaki elérje a Vraját, de kegy által el lehet érni nagyon gyorsan. This birth after birth means one should have patience. Ez a születésről születésre azt fejezi ki, hogy türelmesnek kell lennünk. And reminds us of the story of Rukmini. És emlékeztet bennünket Rukmini történetére. She said, if I cannot attain you in this life by my austerities, I am prepared to do austerities lifetime after lifetime. Azt mondta, hogy ha lemondásaim által nem tudlak elérni ebben az életemben, akkor kész vagyok lemondásokat végezni életről életre. And Srila Prabhupada writes in Krishna book that this great determination is the only price to attain Krishna's favor. És Srila Prabhupada azt írja a Krishna könyvben, hogy a nagy eltökéltség az egyetlen ár, amit fizetni kell ahhoz, hogy elnyerjük Krishna kegyét. Such patience and determination is also a manifestation of humility. A türelem és az eltökéltség azok az alázatnak a megnyilvánulásai. Krishna, I've chanted so much, I've done so much service. Come on, give right now I want perfection. Krishna, már annyit zsabáztam, annyit szolgáltam, gyerünk már, most már adjad most itt rögtön azt a tökéletességet. Hurry up. Gyerünk már. And we're thinking Krishna is my servant. És azt gondolom, hogy Krishna a szolgál. Also that means we don't realize that we are offenders. És nem veszük észre, hogy közben meg sértőek vagyunk. So if someone offends me, I get to say when they can come back. Hogyha valaki megsért engem, akkor én mondhatom, hogy mikor jöhet vissza. They cannot demand. Nem követelheti. Have you had someone offend you in your life? Volt már ilyen, hogy valaki megbántott benneteket az életetekben? Do they get to demand when you become their friend again? Követelőzhetnek, hogy mikor leszel megint a barátjuk? No, you get to decide. Nem, te dönthetsz. And they have to be patient. Türelmesnek kell lenniük. So this is give up pride also. Add fel a büszkeséget. Then he says to follow Swarup Damodar, Rupa and Sanatana.
Aztán azt mondja, hogy követni kell Swarup Damodarat, Rupát és Sanatanát. And we have also put Raghunath Das Goswami in this picture. És a képen Raghunath Das Goswami is. And we're showing their books are showering jewels on the heads of their readers. És azt mutatjuk, hogy itt a könyveik, azok kincseket, vagy ilyen drágaköveket, vagy ékszereket szórnak az olvasókra. One of my granddaughters said, Grandma, won't that hurt your head? Az egyik unokám azt mondta, hogy ez nem fogja megütni a fejed. So why do we need to follow these personalities? Miért kell követni ezeket a személyeket? You remember in verse 1, Raghunath Das Goswami said we should have love for the devotees of every tradition, even those who are not meditating on Vrindavan. Emlékezzetek rá, hogy az első versben Raghunath Das Goswami azt mondta, hogy legyen szeretetünk minden lelki gyakorló iránt, még azok iránt is, akik nem meditálnak Vrindavanán. So that's very non-sectarian. Ez egy ilyen nagyon nyitott, nem szektariánus This hozzáállás. seems very sectarian. Ez nagyon szektariánusnak tűnik. Swarup Damodar, Rupa Sanatan, because they're teaching how to attain spontaneous love. Swarup Damodar, Rupa Sanatan, azért, mert ők tanítják, hogy hogyan lehet elérni az ösztönös szeretetet. That will be difficult to find in the Catholic Church. Ezt nehéz megtalálni a katolikus egyházban. Possible, but difficult. Lehet, de nehéz. Even difficult to find in the other sampradayas. Még más sampradályokban is nehéz megtalálni. Possible, but difficult. Lehetséges, de nehéz. So what do we mean by spontaneous love? Mit értünk az ösztönös szeretet alatt? We mean that one's natural feelings for Krishna have automatically, spontaneously awakened. Hogy a Krishnával kapcsolatos ösztönös természetes érzések spontán módon fölébredtek. One is no longer chanting and following simply because of logic and scripture. Az ember már nem a logika és a szentírások tanításai miatt dzsapázik és követ. So why particularly Swarup Damodar? Miért pont Swarup Damodar? So this is a very important point. Ez egy nagyon fontos üzenet. And I cannot discuss it now in depth. Nem tudok mélyen beszélni róla. We do have a chapter in the book Van egy fejezet róla a könyvben, where we go into this in detail. ahol ezt részletesen megvitatjuk. So Sri Chaitanya Mahaprabhu taught Swarup Damodar the process of attaining spontaneous love. Sri Chaitanya Mahaprabhu tanította Swarup Damodárnak az ösztönös szeretet elérésének a módját. And Swarup Damodar taught this with two different methods to two different people. És Swarup Damodár ezt két módszeren keresztül tanította két különböző baktának. He taught Vikeshwar Pandit the outer external path. Vakrisvar Panditnak a külsőleges utat tanította. And he taught Raghunath Das Goswami the inner internal path. Raghunath Das Goswaminak pedig a belső utat tanította. These are both bona fide paths. Mind a kettő hiteles út. They come from Swarup Damodar, from Lord Chaitanya. Swarup Damodártól és az Úr Chaitanyától származnak. So the external path, as taught by Vikeshwar Pandit, A külsőleges út, ahogy ezt Vakrisvar Pandit tanította, was put in writing by his grand disciple Dhanachandra Goswami. azt az ő tanítványának a tanítványa Dhanachandra Goswami leírta. He wrote a book called Gaur Govinda Archana Smarana Padati. It is a very thick book, Ezt a könyvet írtam, egy nagyon vastag könyv. and it gives details of what to do if you want to attain spontaneous love. És részletezi, hogy hogyan cselekedj, hogyha el akarod érni a spontán szeretetet. A whole list of mantras Van egy nagy lista a mantrákról, with corresponding meditation ahhoz kapcsolódó meditációról, and worship imádatról, at certain times of the day. a nap bizonyos időszakában. In addition to your regular sadhana, it would probably take about 3 or 4 hours. A szokásos szádana mellett ez legalább 3-4 órát még el lenne. And it's external. People can see that you're doing it. És ez egy külsőleges dolog, mindenki láthatja, hogy ezt csinálod. He gives meditations, Ad meditációkat, but he does not describe how your internal consciousness is going to change and progress. de nem írja le azt, hogy a belső tudatállapotot hogyan fog megváltozni és fejlődni. He also doesn't mention qualifications of humility and giving up dharma and adharma.
És erről a képesítésről sem beszél, hogy szükség van alázatról, illetve hogy fel kell adni a dharmát és az adarmát. That would all have to be determined in person by your guru. Ezt személyesen mondaná el a gurud. Then you have the internal path of here manasiksha. És aztán van a belső út, itt a manasiksha. He gives only very general instructions for what to do. Itt csak nagyon általános utasítások vannak azzal kapcsolatban, hogy mit kell tenni. He'll just say, worship, meditate. Azt mondja, hogy imád, meditálj. He doesn't give meditate on this mantra at this time, in this way. He doesn't give that. Nem mondja, hogy meditálj ezen a mantrán, ekkor, ezt nem csinálja. But he talks about what are the qualifications of mentality. De beszél arról, hogy mi a képesítés a mentalitás And he szempontjából. goes into depth about how our consciousness changes as we progress. És mélyen magyarázza azt, hogy hogyan változik a tudatállapotunk, ahogy fejlődünk. But externally, you don't see anything. De külsődlegesen nem látni semmit. You cannot tell that somebody is doing this inner path. Nem lehet megállapítani, hogy valaki járja ezt a belső utat. Do you understand the difference? Értitek a különbséget? They also have some things in common. Vannak közös dolgok is bennük. Regard for guru, Tisztelet a guru iránt, meditating on Radha Krishna, going to Vrindavan. meditálás Radha Krishnán, elmenni Vrindavonba. So in Bhaktisiddhanta's time, this outer path had become perverted. Bhaktisiddhanta korábban ez a külsőleges út, ez eltorzult. Not by everybody. Nem mindenkinél. I'm sure there are still bona fide practitioners of the outer path. Biztos vagyok benne, hogy még mindig vannak a külsőleges útnak hiteles követői. But in general, De általában. unqualified gurus were engaging unqualified disciples. Képesítetlen guruk tanítottak képesítetlen tanítványokat. And in becoming false babajis. És így hamis babajik lettek. So Bhaktisiddhanta Saraswati did not teach the outer path. Ezért Bhaktisiddhanta Saraswati nem tanította a külsőleges utat. He brought in a few things, Egy pár dolgot átvett, but in general he did not teach de általában nem tanította, or practice it. vagy gyakorolta. A little bit when he was chanting a billion names, Csak egy kicsit, amikor egy milliárd nevet zsapázott. but in general no. De általában nem. Also, the outer path is not so suitable for a society of preachers. A külső út nem annyira felel meg a prédikátorok közösségének. So he taught the inner path of Manasiksha. Ezért a belső utat tanította a manasiksán. And Srila Prabhupada is doing the same. És Srila Prabhupada ugyanezt teszi. But people who think the outer path is the only path think there is nothing. De akik azt gondolják, hogy a külsőleges út az egyetlen út, azok azt gondolják, hogy itt nincs semmi. Do you all understand this? Ezt értitek? They're looking at Bhaktisiddhanta or they're looking at ISKCON and they're saying, nobody's practicing spontaneous devotion. Nézik Bhaktisiddhantát, nézik az ISKCON-t, és azt mondják, hogy hát itt senki nem gyakorolja a spontán odaadást. Because they don't see the outer path. Mert nem látják a külsőleges utat. And they think that is the only path. És azt hiszik, hogy ez az egyetlen út. And we have this problem even today. És ez mai napi probléma. People leave ISKCON, they say, oh, you're not teaching the highest things. Vannak, akik elhagyják az ISKCON-t, azt gondolva, hogy itt nem tanítják a legmagasabb rendű dolgot. They don't understand there's an inner path. Nem értik, hogy van egy belső út. So we have a whole chapter describing this in the book. Egy egész fejezet szól erről a könyvben. So this is just a little explanation. Ez csak egy rövid magyarázat. One way we know that Bhaktisiddhanta was indeed teaching spontaneous devotion is from his Gaudiya Math logo. Hát egyik dolog, ami jelzi azt, hogy Bhaktisiddhanta jelezte a spontán odaadást, hogy tanította ezt, azt jelzi a Gaudiya Mathnak a logója. Which he personally designed. Amit ő személyesen tervezett meg. Srila Prabhupada put this logo on the gates of our ISKCON property in Mayapur. Srila Prabhupada ezt a logót tette a kapura Mayapurban, az ISKCON Mayapurban. So we had to redraw it because we didn't have any clear version. Újra meg kellett rajzolnunk, mert nem volt egy ilyen tiszta kép. And we changed from the Bengali script to Latin. És a bengáli betűt latin betűvel írtuk. We updated the drawing of the printing press. És a nyomdának a képét frissítettük. Which Bhaktisiddhanta had also done in his second version. Amit Bhaktisiddhanta is megtett a második változatban. We also updated the drawing of the incense. És a füstölőnek a rajzát is frissítettük. But here you see that Bhaktisiddhanta is teaching both Vaidhi and Raga Bhakti. Itt láthatjátok, hogy Bhaktisiddhanta a Vaidhi és a Rága Bhaktit is tanítja.
Now those on the inner path continue to do all the processes of devotion just like those in Vaidhi Bhakti. Akik a rága útját járják, ők ugyanúgy végzik az odaadásnak a cselekedeteit, mint akik a Vaidhi útját járják. But inside, their relationship with Krishna is blossoming like a flower opening. De belül a kapcsolatuk Krishnával úgy nyílik ki, mint ahogy egy virág nyílik ki. So this means a relationship with different feelings. Ez azt jelenti, hogy egy kapcsolat különféle érzelmekkel. Like I want to be Krishna's servant. Például, hogy én Krishna szolgája akarok lenni. Who are Krishna's chief servants? Kik Krishnának a fő szolgái. Raktak and Patra. That's right. Or one of Krishna's friends. Vagy Krishna valamelyik barátja. Who are his chief friends? Kik a fő barátai. Madhumanga, Sridham, Sridham, Madhumanga. Who else? Stoka Krishna, Ujjvala. One of Krishna's parents. Krishna szülője. Who are Krishna's chief parents? Kik Krishna fő szülei. Nanda, Yasoda, Rohini. Or one of Krishna's beloveds. Vagy Krishna kedvesei közül. So here's our painting for this verse. Itt van a festmény ehhez a vershez. So this verse is about the very beginning awakening of raga. Ez a vers a rága felébredésének egészen a kezdetéről szól. One starts to get a spontaneous feeling, oh, I want to serve Krishna in this way. Az emberből megjelenik ez az ösztönös érzet, hogy én így szeretném szolgálni Krishnát. So therefore we are seeing them from behind. Ezért hátulról látjuk őket. And the cows are making all this dust. És a tehenek felverik a port. Because things are not yet clear. Még nem tiszta a kép. And here you have the chief devotees in all of the rasas. És itt vannak a fő bakták mindegyik raszából. You may say, oh, I can't go on in this book. Mondhatod, hogy hát én nem tudom tovább olvasni ezt a könyvet. My feeling for Krishna has not awakened, and this is only verse 3. Nekem még nincsenek ilyen érzéseim Krishnával kapcsolatban, és ez még csak a 3. vers. So if you even want your feelings for Krishna to awaken. Hogy egyáltalán akarod, hogy legyenek ilyen érzései Krishna iránt. So who here would like to have their feelings for Krishna awaken? Ki az, aki itt szeretné, hogy a Krishnával kapcsolatos érzései felébredjenek? Some of you are not sure. Van, aki nem biztos. But if you at least want that, then you can go on. De ha legalább szeretnéd, akkor olvashatod tovább. And as we said, everything in Manasiksha can also apply to the beginner. És ahogy mondtam, a Manasiksában minden vonatkozik a kezdőkre is. But I'd like you to keep something very important in mind. De szeretném, hogyha egy nagyon fontos dolgot észben tartanátok. This Manasiksha is not a book about materialistic people. Ez a Manasiksha, ez nem materialisztikus emberekről szól. It's about the very serious devotee. Ez a nagyon komoly baktákról szól. So at this step 3, Raghunath Das Goswami is talking about the devotee who has already started to awaken their feelings for Krishna. A 3. lépésnél már arról a baktáról van szó, akiben elkezdett felébredni a Krishnával kapcsolatos érzelem. It is such a devotee who needs to go through the next steps. Az ilyen baktának kell a következő lépéseken átmennie. Okay, now I warned you that this gets intense. Figyelmeztetek veleteket, hogy elég erőteljessé fog válni. It starts now. Most kezdődik. It's already 8:35. Már 8:45 van. So if you leave, you can just pretend that you want to go at the regular class time. Hogyha most felálltok és kimentek, akkor csak tegyetek úgy, mintha a szokásos lecke végén távoznátok. And you could skip tomorrow, which is also a little heavy. És a holnapot is kihagyhatjátok, mert az is elég intenzív lesz. And just come back on Thursday when it's all sweet. És gyertek vissza csütörtökön, ahol minden édes lesz. But even this heavy part is sweet. De ez az erőteljes rész is édes. Because it's going to bring us closer and closer to Krishna. Mert közelebb és közelebb visz bennünket Krishnához. Raghunath Das Goswami is also going to use some very crude metaphors. Raghunath Das Goswami néhány nagyon nyers, vagy ilyen durva metaforát használ. So please do not blame me. Légy szíves, ne engem hibáztassatok. This is Raghunath Das Goswami's metaphor. You Ez have to talk to him. Raghunath Das Goswami metaforái. Nála panaszkodjatok. Are you ready? Készen álltok? You sure? You have to hold on. Panaszkodjatok. Raghunath Das Goswami is asking us, what do we talk about? Raghunath Das Goswami megkérdezi tőlünk, hogy miről beszélünk.
Asad vartavesha visrijamati sarvasvaharini Kata mukti vyagrana shinu kila sarvatma kilani Api tvatva lakshmi patiratini tavyamanayani Raje Radha Krishna Swarati Mahidau Tvam Bhajama. Ó, elme, hagyd el a világi társalgás prostituáltját, aki megfoszt minden intelligenciától. Egyáltalán ne hallgass a Mukti, a felszabadulás nevű tigrisről szóló történeteket, mert ő felfalja az összes lelket. Továbbá add fel a ragaszkodást Lakshmi férjéhez, Sri Nárájánához, aki csak a Vajkuntához visz. Ehelyett itt Vrajában szolgál Srirádet és Krishnát, akik a saját szeretetük drága kövét adják. So what do we talk about, write about, and listen to? Miről beszélünk, miről írunk, és mit hallgatunk? Srila Prabhupada says that a well-dressed fool is only recognized when he or she speaks. Srila Prabhupada azt mondja, hogy egy jól öltözött ostobát csak akkor lehet felismerni, amikor megszólal. Our speaking reveals who we really are. A beszédünk megnyilvánítja, hogy kik is vagyunk valójában. Some months ago, a very senior devotee called me about some service. Néhány hónappal ezelőtt egy idősebb bakta felhívott egy szolgálattal kapcsolatban. And about half the time, he was just glorifying himself and criticizing others. És a fele időben csak saját magát dicsőítette és másokat kritizált. And when I got off the phone, I thought, I wonder if he realizes what he's talking. És amikor leraktam a telefont, akkor azon tűnődtem, hogy vajon tudatos-e róla, hogy beszél. I started really listening. What do I talk about? És akkor elkezdtem nagyon odafigyelni, hogy én hogy beszélek, hogy miről beszélek. What do we write on social media? Mit írunk a közösségi oldalakon? What do we listen to? Mit hallgatunk? This reveals our actual consciousness. Ez megmutatja, hogy milyen a tudatunk. We can say, I have love for Guru and the holy name and I'm following Rupa, but what do we talk about? Mondhatjuk, hogy hát én szeretem a gurút és a szent nevet, de miről beszélek? In a class like this, we're talking about Krishna. Egy ilyen leckén Krishnáról beszélünk. Then we go out and talk all rubbish. És aztán kimegyünk, és mindenféle szemétről beszélünk. But Raghunath Das Goswami says this talk is like a prostitute. Raghunath Das Goswami azt mondja, hogy ez a fajta beszéd olyan, mint egy prostituált. So we would not actually associate with the prostitute. Igazából nem kapcsolódnánk egy prostituáltal. But that is what we are doing. De ezt csináljuk. I remember Shiva Ram Maharaj says everyone is talking about what they are doing. Emlékszem, hogy Shiva Ram Maharaj mondta, hogy mindenki arról beszél, hogy ő mit csinál. What am I doing? What are my friends doing? What are my family doing? Mit csinálok én? Mit csinálnak a barátaim és a család? The politicians, a politikusok, the athletes, the movie stars. A színészek. But nobody talks about what Krishna is doing. De senki sem beszél arról, hogy mit csinál Krishna. You know, the only place in ISKCON where I could talk about what Krishna is doing was when I was teaching children. Az egyetlen egy hely, ahol igazából mindig beszéltem arról, hogy mit csinál Krishna, az volt, amikor gyerekeket tanítottam. Do you know what Krishna did today? Tudjátok, hogy ma mit csinál Krishna? He was dancing on Kaliya's heads. Táncolt Kália fején. But if you say that to the adults, they will look at you. De ezt a felnőtteknek mondod, akkor így néznek rá. What is your problem? Mi a problémát? But otherwise, you know, this prostitute is stealing our wealth. Máskülönben ez a prostituált elrabolja a kincsünket. So a prostitute looks like a pretty young girl who will give you love and affection. Prostituált úgy néz ki, mint egy szép fiatal lány, aki szeretni fog. But what does she really want? De igazából mit akar? Money. Your money. A pénzed. She will take your money, your health, az egészséget, your family, a családot, your reputation, your job, everything. Mindent. And then she doesn't even care about you. És nem is törődik veled. Whenever we are talking about foolish things, we are associating with a prostitute. Amikor ostoba dolgokról beszélünk, akkor mindig egy prostituáltal társulunk. So this is your other home fun assignment. Ez a másik házi szórakozási feladatotok.
Start listening to yourself. Kezdjétek el hallgatni magatokat, figyelni magatokat. What am I talking about? Miről beszélek? In Slovenia, we had everyone make a list of what they talked about for the last 3 hours. Szlovéniában készítettünk egy listát arról, hogy miről beszéltek a bakták az utolsó 3 órában. Now he also tells us, don't talk about liberation. Azt is mondja, hogy ne beszélj a felszabadulásról. Not just don't want liberation, don't talk about liberation. Nem csak, hogy ne akard a felszabadulást, ne is beszélj a felszabadulásról. Oh, Kali Yuga is so miserable. Ó, a Kali Jugában annyi szenvedés van. I don't like this body. Nem tetszik ez a test. I can't wait to get out of here. Alig várom, hogy kijussak innen. Why doesn't Krishna come right now and take me out of here? Miért ne jön már Krishna és visz innen el? Let's talk of liberation. Ez a felszabadulásról való beszél. He said it's like a tiger. Azt mondja, hogy olyan ez, mint egy tigris. People keep a pet tiger. Vannak, akiknek van ilyen házi tigrise. Nice tiger. Szép kis tigris. Nice tiger. Then one day they don't come to work. Aztán egy nap nem mennek a munkahelyükre. So what's wrong with this talk of liberation? Mi a baj ezzel, amikor a felszabadulásról beszélünk? It's the opposite of love. Ez az ellentéte a szeretetnek. Of course, you have to be free to love. Persze, szabadnak kell lenned ahhoz, hogy tudjál szeretni. Love has to be given freely. A szeretet szabadon kell adni. A szeretetet. So in one sense we can say liberation is necessary for bhakti. Tehát egy szempontból mondhatjuk, hogy a felszabadulás szükséges a baktihoz. But when you love someone, you bind yourself to them. De amikor szeretsz valakit, akkor hozzájuk kötöd magad. So recently one of my granddaughters got married. Nemrégiben az egyik unokám megházasodott. That was a very strange thing for me mentally. Ami egy nagyon fura dolog volt számomra, így mentálisan. To go to your grandchild's wedding. Elmenni az unokád esküvőjére. I was thinking, I'm not relevant anymore. Úgy éreztem, hogy én már nem vagyok fontos. Anyway, in the wedding they take the hand of the bride and the groom and they tie them with flowers. Az esküvőn van, hogy fogják a mennyasszony és a vőlegény kezét, és virággal összekötik. And they tie the cloth. És összekötik a ruhát. Or we take vows to bind ourselves to Guru. Vagy fogadalmat teszünk, hogy oda kössük magunkat a Guruhoz. When there's love, you bind. Amikor szeretet van, akkor oda kötöd magad. Jiva Goswami writes in Madhava Mahotsava about the coronation of Radharani as the queen of Vrindavan. Jiva Goswami a Madhava Mahotsavában ír arról, amikor Radharánit Vrindában királynőjévé koronázták. She gives everyone a benediction. May all bound persons be liberated. Adja ezt az áldást, hogy minden lekötött személy érje el a felszabadulást. And her friends start to cry. És a barátai elkezdenek sírni. He said, we don't want to be liberated from Nem you. akarunk felszabadulni tőled. And my dear friends, if we talk about liberation and we also say we want Krishna prema, we are pulling ourselves in two opposite directions. Kedves barátaim, hogyha felszabadulásról beszélünk, és akarjuk a Krishna prémát is, akkor két ellentétes irányba húzzuk magunkat. And such talks is like a tigress who is eating ourself. És az ilyen beszéd az olyan, mint egy tigris, ami felfal bennünket. The female tigress, she's more fierce. A nőstény tigris az ilyen kegyetlenebb, vadabb. Bhaktivinoda Thakur said these talks of liberation, it's like a prisoner who wants to get free by committing suicide. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ez a felszabadulásra való vágy olyan, mint amikor egy börtön lakó, valaki egy rab, úgy akar kiszabadulni, hogy öngyilkosságot követel. Our attachment to materialism and liberation is like two witches. A materializmushoz és a felszabaduláshoz való ragaszkodásunk olyan, mint két boszorkány. Then also Raghunath Das Goswami says, give up attachment for Lakshmipati, the husband of the goddess of fortune. És Raghunath Das Goswami azt is mondja, hogy add fel a ragaszkodásodat Lakshmipatihoz, a szerencse istennőjének az urához. Why does he call him the husband of the goddess of fortune? Miért a szerencse istennő férjének hívja? Because the residents of Vaikuntha are attached to enjoying the opulences of the Lord. Mert Vaikuntha lakói ragaszkodnak ahhoz, hogy élvezzék az Úr gazdagságát. I have one friend who told me recently, I like to have very wealthy friends. Ez egyik barátom mondta nemrégiben, hogy én nagyon szeretem, hogyha gazdag barátaim vannak. I said, doesn't that make you envious? És akkor kérdeztem tőle, hogy nem leszel ettől irigy? Doesn't that disturb you? Nem zavar? You were thinking, my friends have so much more than I have.
Azt gondolod, hogy a barátaimnak sokkal több vagyona van, mint nekem. He said, no, I get to enjoy the benefits without the work. Mondta, nem. Élvezhetem azt, amiük van, anélkül, hogy meg kéne dolgoznom érte. My friend owns a yacht and I also get to go. A barátomnak van egy yachtja, és én is használhatom. But I don't have to maintain the yacht. De nem nekem kell fenntartani. So they have a birthday party for their children and they have clowns and magicians and bouncy castles and my children also get. Hogyha a gyerekeiknek születésnapi bulijuk van, akkor van bohóc, és van ilyen ugrálóvár, és ilyen dolgok, és akkor az én gyerekeim is megkapják. So the residents of Vaikuntha, they want to enjoy the opulences of the Lord with the Lord. Vaikuntha lakói élvezni akarják az Úr gazdagságát az Úrral együtt. Not like the demigods who want to enjoy separately. Nem úgy, mint a félistenek, akik tőle függetlenül akarnak élvezni. But this is not the mood of Vrindavan. De ez nem Vrindavan hangulata. They're not thinking, oh, I want to go enjoy the desire trees and the Chintamani dust. Nem mondják, hogy akarok menni és élvezni akarom a kívánságteljesítő fákat és a Chintamani port. So Narayan and Krishna are the same person. Narayana és Krishna ugyanaz a személy. But when the gopis see Narayan, what do they say? Amikor a gopik meglátják Narayanát, mit mondanak? Where is Krishna? Hol van Krishna? So how are we going to get free of the prostitute, the tigress, and attachment to the opulences of the Lord? Hogy tudunk megszabadulni a prostituáltól, a tigristől és a ragaszkodástól az Úr gazdagságához? Raghunath Das Goswami says we need a jewel. Raghunath Das Goswami azt mondja, hogy egy ékszerre van szükségünk. So you know jewels can be very powerful. Tudjuk, hogy az ékszerek nagyon hatalmasak tudnak lenni, nagy erejük van. Affect your health, affect your consciousness. Hatással tudnak lenni az egészségre, a tudatállapotra. Before Dhruva Maharaj went on the airplane to Vaikuntha, he decorated himself with jewels. Mielőtt Dhruva Maharaj felszállt volna a Vaikuntha repülőre, ékszerekkel díszítette fel magát. Prabhupada said today it's difficult to get valuable jewels, so we just wear tilak. Prabhupada azt mondta, hogy manapság nehéz, értékes ékszerekre szert tenni, és mi ezért a tilakot viselünk. So what is this jewel we need to get? Mi ez az ékszer, amit meg kell szereznünk? This is our painting for this verse. Ez a festmény ehhez a vershez. We need to get the jewel of the love of Vrindavan. Ez a Vrindavan iránti szeretet ékszere. What is this love? Mi ez a szeretet? It is finding happiness by giving. Ez az, hogy abban lejjük az örömünket, hogy adunk. We all understand this even materially. Ezt még anyagilag is megérthetjük. I can feel happier by cooking food that you are eating than I feel eating myself. Nagyobb örömet érzek, hogyha nektek főzhetek, és ti fogjátok megenni azt, mint hogyha magamnak főzök. I can feel happier by buying a gift for someone I love instead of spending the money on myself. Nagyobb örömet érzek, hogyha veszek egy ajándékot valakinek, akit szeretek, mint hogyha veszek valamit magamnak. This is the jewel of the mood of Vrindavan. Ez Vrindavan hangulatának az ékszere. Krishna is happy by making the devotee happy, and the devotee is happy by making Krishna happy. Krishna akkor boldog, hogyha a baktája boldog, és a bakta akkor boldog, ha Krishna boldog. When we have that mood, then we will have no interest in this prostitute, this tigress, or even the opulences of Narayan. Hogyha megvan ez a hangulatunk, akkor nem érdekel bennünket a prostituált, a tigris vagy Vaikuntha gazdagsága. Okay, let's just do a quick review. Csak gyorsan tekintsük át. Love for Guru. Szeretet a Guru iránt. Process of surrender. A meghódolás folyamata iránt. Holy places. A szent helyek iránt. Devotees who meditate on Vraja. A bakták iránt, akik Vraján meditálnak. Serious devotees of all traditions. Minden hagyomány komoly baktája iránt. Teachers of piety in the world. Azok iránt, a tanítók iránt, akik a jágosságot tanítják. Mantras. A mantrák iránt. Holy name. A szent név iránt. Making an effort, not just depending on luck. Erőfeszítést kell tenni, nem csak függünk a szerencsén. Giving up pride. Fel kell adni a büszkeséget. Not being a good or a bad person in the world. Ne legyünk jó vagy rossz emberek a világban. But being Krishna's secret agent. Legyünk Krishna titkos ügynökei. Doing everything for him. Tegyünk mindent érte. Seeing Lord Chaitanya as Krishna. Lássuk az Úr Chaitanyát Krishnaként. Seeing the Guru as Krishna's friend. Lássuk a Gurut Krishna barátjaként. Being patient. Legyünk türelmesek. Following Rupa Sanatan and Swarup Damodar. Kövessük Rupát, Sanatanát és Swarup Damodárt. Desiring to awaken our relationship with Krishna.
Vágyjunk arra, hogy felébredjen a kapcsolatunk Krisnával. And here, as taught on the inner path, És itt, ahogy a belső út tanítja, while inside one's relationship awakens, belül az ember kapcsolata felébred, as a servant, mint egy szolga, friend, barát, parent, szülő or beloved. vagy kedves. Being attentive to sound, Figyeljünk a hangvibrációra, a hangra. avoiding the prostitute of material sound, Kerüljük el az anyagi hangvibráció prostituáltját, the tigris of talks of liberation, a felszabadulásról szóló beszéd tigrisét, and attraction to the opulences of the Lord. és az Úr gazdagságához való vonzódást. By getting a jewel Azáltal, hogy szerteszünk az ékszerre, of the sweet love ami az édes szeretet of Vrindavan. Vrindában iránt. So many people will think this must be the end of the path. Sokan azt gondolhatják, hogy hát ez itt az út vége. I have love for Guru and Krishna and the holy Szeretem a name. Gurut és Krisnát és a Szent nevet. I'm humble. Alázatos vagyok. I follow the process of Rupa and Sanatan. Követem Rupa és Sanatana folyamatát. I see Lord Chaitanya as Krishna. Az Úr Chaitanyát úgy látom, mint Krishna. Guru as my friend and Krishna's friend. Guru az én barátom és Krishna barátja. And I have this jewel of transcendental sound. És itt van a transzcendentális hang ékszere. Yes. Finished. Vége. Not yet. Még nem. We invite you, if you have the courage, to come tomorrow. Meghívunk benneteket, hogyha van hozzá bátorságotok, hogy gyertek volna. So we have a few moments. Van még pár perc, If you have any questions. hogyha vannak kérdések. Beszélt arról, hogy amikor ez arról szólt valamelyik versben, nem emlékszem, hogy a Krisna iránti érzelmeknek a kezdetéről. És hogy ez hol, tehát hogy mondjuk a Madhurya Kadambinivel összevetve ez hol kezdődik. You have spoken about the beginning of the awakening of feelings for Krishna, and if you would want to match that level with the levels described in Madhurya Kadambini, what would be them? I don't think that's wise. Nem hiszem, hogy ez egy bölcs dolog lenne, Because Manashiksha is describing a step-by-step process, mert a Manashiksha egy lépésről lépésről haladó folyamatot ír le, as is Madhurya Kadambini. és a Madhurya Kadambini is. But they're looking from different perspectives. De más perspektívából szemlélnek. Just like I said about the Kanishta Madhyama and Uttam. Mint ahogy beszéltem a Kanishta Madhyama és az Uttam Baktáról. In different places, they're looking from different perspectives. Különböző szövegek más szemszögből nézik ezt. So it's not something that you necessarily can match. Nem egy olyan dologról van szó, aminek megtalálod a megfelelőjét. And when Bhaktivinoda in his commentary doesn't do that. És Bhaktivinoda magyarázatában ezt nem teszi. So I don't think it's wise for me to do that. Nem hiszem, hogy bölcs lenne, ha én tenném. Generally, Srila Prabhupada and Bhaktisiddhanta, Általában Srila Prabhupád és Bhaktisiddhanta they say that usually this happens somewhere in Anartha Nivritti. azt mondják, hogy ez valahol az Anartha Nivritti során történik. Somewhere like toward the end of Anartha. Az Anartha Nivritti vége felé. But you will see here there are still Anarthas. De fogjátok látni, hogy itt még mindig vannak anarták. But you know, it's individual. Ez egyéni. Krishna is a person. Krishna egy személy. You're a person. Te egy személy vagy. It's like saying, when will a child become an adult? At what age? Ez olyan kérdés, mint hogyha azt mondanád, hogy milyen korban lesz egy gyerek felnőtt. It's different for each person. Minden személyen más. You know, at what age can you understand a person's varna? Milyen korban lehet megérteni valakinek a varnáját? Some people it's obvious when they're 3 years old. Valakinél már nyilvánvaló 3 éves korában is. Some people they have to be 16 years. Valakinek 16 évesnek kell lennie. We're talking about a relationship. Itt kapcsolatról beszélünk. There are guidelines, but you can't put it in a little box. Vannak irányelvek, de nem lehet itt bedobozolni. Is that okay? Ez jó? You're not satisfied. Nem vagy elégedett. That's so clean for me. It's okay for you? You're sure you went like this? So I don't know. I don't think it's okay. He said it's not so clear for him. It's not so clear. It happens spontaneously whenever it happens. Ez spontán módon történik, amikor történik.
And you will never feel qualified. Sosem fogod magad képesítettnek If a érezni. person says, yes, I have awakened my feelings for Krishna because now I am qualified. Lehet, hogy valaki azt mondja, hogy igen, most felébredt a Krishna iránti érzelem bennem, mert most már képesített vagyok. Then immediately you can understand it is cheating. Azonnal lehet tudni, hogy ez egy csalás. So when these feelings awaken, the devotee feels unqualified. Amikor ezek az érzelmek felmerülnek, akkor a bakta úgy érzi magát, hogy képesítetlen. It can't be real, I'm so unqualified. Ez nem is lehet valóságos, annyira képesítetlen vagyok. That is very nicely explained in Madhurya Kadam. Ez szépen magyarázza Madhurya Kadamini. It's not possible. Nem lehetséges. I'm so fallen. Olyan eleset vagyok. Must not be real. Ez biztos nem valós. Can't be. Nem lehet az. I'm not qualified. Nem vagyok képesített. So then you have to consult. És akkor meg kell vitatni. Tanácsot kell kérni. But don't think, oh, now I'm feeling very qualified. De ne gondold, hogy igen, most már igazából képesítettnek érzem magam erre. Good luck with that one. Sok szerencsét ehhez. Lord Chaitanya doesn't feel qualified. Az Úr Chaitanya nem érzi magát képesítettnek. He says, I have no love. Azt mondja, hogy nekem nincs szeretetem. He says, if I had any love, I wouldn't live without Krishna. Azt mondja, hogy ha lenne szeretetem, nem tudnék Krishna nélkül élni. It's dynamic. Dinamikus. You know, with material things, you can become a master of something. Anyagi dolgokkal válhatsz valaminek a mesterévé, And then it gets boring. és aztán unalmas lesz. You can become a master violin player, a master teacher. Lehetsz egy hegedű művész, mester, egy And then you're like, okay, now I know enough about this. és akkor azt mondod, hogy na most már tudok erről eleget. We are doing this from one life to the next. Csináljuk ezt egyik életről a másikra. But with bhakti, it's not like that. De a bhakti ez nem így működik. Lord Brahma says this. Az Úr Brahma azt mondja, Because other people may say, oh, now I know everything about Krishna. hogy már tudok mindent Krishnáról. Yeah, but for me, that's not possible. De számomra ez nem lehetséges. You'll not feel qualified. Nem fogod képesítettnek érezni. Krishna will come when he comes. Krishna akkor jön, amikor jön. But don't send him away because you're not qualified. De ne küld el, mert úgy érzed, hogy nem vagy képesített. So if you're chanting, you know, Hare Krishna, and then Krishna comes. Hogyha csapázol és mondod, hogy Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, és megjelenik Krishna. You read about Radhakund Devi Dasi? Olvassad el. And Krishna came. És Krishna jött. Did she say, go away, I'm not qualified? Mondta, hogy ha menjél, még nem vagyok képesített. She talked to me about this many times. Beszélt velem erről sokszor. She did not feel qualified. Nem érezte magát képesítettnek. She didn't say, oh, I am at a Shakti, so it's okay. I am at the stage of a Shakti, so it's okay. No, she didn't say that. Most már az aszakti szintjén vagyok, és akkor ez már képesítés. Nem mondta ezt. You understand? She was thinking, oh, I'm only at Adushrada. Azt gondolta, hogy én csak az Adushrada szinten vagyok. How is Krishna come? Hogy jön Krishna? Must be mercy. Biztos kegy. It must be my guru's mercy. Biztos a gurum kegye. Not my qualification. Nem az én képesítésem. And she didn't tell him to go away. Nem mondta neki, hogy menjen el. I meet devotees who tell Krishna to go. Én találkozom baktákkal, akik azt mondják Krishnának, hogy menjen el. They told me. They said I was chanting and Krishna came and I told him, no, I'm not qualified. Voltam, meséli, hogy csapáztam és jött Krishna, és mondtam, hogy menjen el, én nem vagyok képesítve. Then he goes away. És akkor elmegy. Poor Krishna. Szegény Krishna. Like, you called me and then you don't want me. Hívsz, és aztán meg nem akarod, hogy itt legyek. Is that alright? Are you happy now? Okay. Any other questions? Más kérdés? Yes. Azt szeretném kérdezni, hogy ha ennyire nem tudjuk megállapítani azt, hogy milyen szinten vagyunk, akkor sok könyv leírja, hogy ennek a megállapításnak a mikéntjét, és akkor ezzel mit lehet kezdeni ezekkel a folyamatokkal, vagy mennyire kell foglalkozni nekünk azzal, hogy milyen szinten vagyunk? If we are so much unable to determine what level of advancement we are on, then why are there so many books describing the different levels of advancement, and what are we supposed to do with those? Sometimes you can tell. Van, amikor meg lehet állapítani. Sometimes you can step back and tell objectively.
Van, amikor az ember hátra tud lépni, és objektíven meg tudja állapítani. Just like when you're driving, sometimes you see the sign. Mint amikor vezetsz, és vannak táblák. But mostly you're just driving. Van, amikor látod a feliratokat, de van, amikor csak vezetsz. And even when you see the sign, you understand it's by mercy. És még hogyha látunk jeleket, akkor is azt gondoljuk, hogy ez kegy. So you don't feel qualified. Nem érzed magad képesítettnek. Just like Sarvabhauma Bhattacharya. He said, Lord Chaitanya, you have saved the whole world. That is not a big job. But you have saved me. That is a very big job. Sarvabhauma Bhattacharya azt mondja, hogy kedves Úr Chaitanya, megmentetted az egész világot, de hát ez nem egy nagy dolog. De hogy engem megmentettél, az egy nagy dolog. And he says, you have turned a crow into Garuda. Azt mondja, hogy egy varjúból Garudát csináltál. So he understood that he had become very advanced. És akkor megértjük, hogy ő nagyon fejletté vált. He could understand. Meg tudta érteni. But he was thinking, it's all mercy. De azt gondolta, hogy ez mind kegy. And remember, you're dealing with relationship. Emlékezz, hogy kapcsolattal van dolgod. So you cannot say, well, now I think I am at this stage, now Krishna has to come. Nem lehet azt mondani, na most ezen a szinten vagyunk, és most kell jönnie Krishnának. He'll come when he comes. Akkor jön, amikor akar jönni. That's up to him. Rajta múlik. Usually you cannot see him until you are at a certain stage. Általában nem látod őt addig, amíg nem érsz el egy bizonyos szintet. If you're all covered with an artist, he's standing there, you can't see him. Te vagy anartákkal, ott állsz, akkor nem tudod látni. So they have to be at least somewhat clear so you can see. Legalább valamennyire el kell azokat távolítani, hogy tudjál látni. But both is there. You know something about what stage you're on, objectively. Tudsz valamit arról, hogy milyen szinten állsz objektíve. That's important because that's going to change your practices a little bit. És ez azért fontos, mert meg fogja változtatni a gyakorlatodnak a módját. So on the level of intelligence you can understand. Az intelligencia szintjén meg tudod érteni. But on the level of emotion you always feel like a beginner. De az érzelmek szintjén mindig úgy fogod érezni, hogy kezdő vagy. And we have to know because it will change a little bit how we behave. És tudnunk kell, mert egy kicsit meg fogja változtatni azt, hogy hogyan viselkedünk. That is very nicely explained by Bhaktivinoda in Bhaktya Loka in his section on Niyamagraha. Ezt nagyon szépen magyarázza Bhaktivinoda Bhaktya Lokában a Niyamagraháról szóló részben. As you progress through the stages, Bhakti is a little different. Ahogy a különböző szinteken keresztül fejlődsz, a Bhakti egy kicsit más. So you have to understand that. És akkor ezt meg lehet érteni. But we're speaking emotionally. De most érzelemről beszélünk. You'll not feel, now I am very advanced. Nem fogod sose úgy érezni, hogy én nagyon fejlett vagyok. I mean, Prabhupada would say, people are attracted to me because I am free from lust. Prabhupád szokta mondani, hogy azért vonzódnak hozzám az emberek, mert mentes vagyok a kéváktól. He would say, I see Krishna all the time. Szokta mondani, hogy én mindig látom Krishnát. And then he would also say, I am just this fifth class servant. És aztán azt is mondta, hogy én csak egy ötödrendű szolga vagyok. Because I'm serving the fourth class persons. Mert a negyedrendű személyeket szolgálom. And he'd say, I'm just a messenger. És szoktam mondani, hogy én csak egy hírnök vagyok. A peon postal carrier. Egy ilyen postás. So he could see both things. Mind a kettőt látta. He could see his position. Látta a saját helyzetét. But he's always feeling, I am the lowest. De mindig úgy érezte, hogy ő You can't be happy unless you think you're the lowest. Nem lehetsz boldog, ha nem gondolod azt, hogy te vagy a legalacsonyabb. We're talking about that with pride. Ha erről büszkén beszélsz. When you think you're the lowest, then you appreciate everything. Hogyha azt gondolod, hogy te vagy a legalacsonyabb rendű, akkor mindent értékelsz. So we should stop now. It's after 9. Álljunk meg, elmúlt 9 óra. Raghunath Das Goswami ki jai, Bhaktivinoda Thakur ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Urmila mataji ki jai.